Juhász Ferenc vagyok, személyedző és életmódtanácsadó. A TFN végeztem, és atletizáltam több mint 10 évig. Azért jó velem edzeni, mert nagyon változatosak az edzéseim, többféle irányt próbálok vegyíteni. Egyrészt ugye a TFN tanultakat, minden sportággal megismerkedtem, illetve az atlétikában, ami ugye az én sportom volt, és azóta is a hobbim az új dolgok keresése és kutatása. Nagyon sokan félnek a kezdéstől, gyakorlatilag ez a legnehezebb lépés. Ha valaki ezt megteszi, akkor onnantól kezdve már könnyű dolgom van, hiszen ott van. Nem kell félni tőle, hiszen mindig felmérem azt, hogy ki milyen állapotban van, honnan kell elkezdeni, és onnan tudunk építkezni. Az emberek elég változatos célokkal érkeznek, valaki fogyni szeretne, valaki erősödni, valaki csak az idős korral jelentkező nyavajákat szeretné megállítani, úgyhogy találkoztam már sok mindennel. Az első edzéseken főleg olyan alapgyakorlatokat szoktam végeztetni, amiből le tudom szűrni, hogy bizonyos képességei milyen szinten lehetnek. Gondolok itt a gyorsaság, erőléti szint, hajlékonyság. Maga az edzés az egy sok a szervezet számára, amire később ő reagál. Hogyha mindig ugyanazt csináljuk, akkor nyilván egy idő után hozzászokik, és nem lesz semmilyen változás. Úgyhogy fontos az, hogy legyen egy terv, hogy merrefele haladunk. Azáltal, hogy változatosak az edzések, nem tud adaptálódni bizonyos feladatokra, bizonyos intenzitású gyakorlatokra a szervezet, ezért így kicsikarjuk belőle mindig a fogyást, vagy épp az erősödést, ki mit szeretne elérni.